esetben ilyen pénzösszegekkel nem rendelkezhet, vagy legalábbis nem biztos, hogy olyan úton módon. Elújságot, hogy a FHB Bank ZRT-nek a felügyelőbizottsági elnöke vagy tagja, és ugyanakkor ez a hitel az FHB Banknál volt. Tartanád a papírt, légyszer, kamerán? FHB Banknál volt, és az FHB Banknak, FHB Banknak a saját vezető tulajdonosa nem veheti meg, nem veheti meg a más ugye, ingatlant, amiben a banknak a részesedése benne volt. Ezt közbenső kereskedésnek hívják, tehát az ember az túlélte azt a hatáskört, amit lehetett volna. Gyakorlatilag én azt gondolom, hogy ez egy közbenső kereskedés. Most nem akarok itt többet elmondani erről, de ez a dolog itt is bűnlik. És kérem szépen, 36 millió volt a kikiáltási, a vételár. 36 millió vette meg ez az ember ezt az ingatlant. 36 millióért, amit ugye zsebből kifizetett, és több ingatlan is van. Tehát azt gondolom, hogy itt olyan dolgok vannak, amely tisztázásra szorul, de nem fog idejönni az ember, mert nem intézkedett a kirakoltatás, úgyhogy ez egy újabb siker. És azt gondolom, hogy ha ezt a szabályt alkalmaztuk volna már évekkel, tehát hónapokkal korábban, sokkal több kirakoltatást meg lehetett volna állítani. Nekem egy kérdésem van, és egy kérdésem van a 10.000 ügyvéd kollégához, aki van az országban, hogy hol vannak? Hol vannak az ügyvédek? Hol a 10.000 ügyvéd? Hol vannak az ügyvédek, úgy ügyvédesek, hogy meg kell menteni az embereket? Hol vannak azok az emberek, akiknek a csatasorba állnának, mert nem mennek kilakoltatások? Miért csak egy pár jogvédő van itt? Tehát el kéne gondolkodni a magyar népnek, hogy merre hány méter. Én azt gondolom egyébként, hogy a devizában lesz változás szeptember 20-án, vagy így, vagy úgy, de nem szabad feladni ezt a kérdést. És most mindenki úgy van jól, ha fel van függetve az ügye, mert egyébként nem tudunk tovább lépni, bíróságok sem semmi, meglátjuk, de nem szabad hagyni ezt, úgyhogy. És itt egy kis csecsemő is van ebben az ingatlanban, úgyhogy ennek az embernek, akik ilyeneket végeznek, nincsen se szívük, se lelkük, még egy kicsit, de hát ez csak az én meglátásom. Zoltán, hagyj kérdezzem már meg, mert lemaradtam az előbb, és szerintem lényeges, hogy hány éves ez az úri ember? Ez az ember, ez 45 éves. 43. Nem, 43 éves. Ez az ember 43 éves, és 36 millió forintot fizetett ki az ingatlanért. Több ilyen ingatlan is van, és azzal dicsekedett itt a tulajdonosnak, hogy ő ilyenekkel kereskedik. Na most azt gondolom, hogy tisztességes úton, módon 43 éves ember ezeket nem csinál. Akkor csinál valakit, annyi pénze, mert nem tudja hova tenni. Tehát ez csak bizonyos olyan úton módon lehet megszedni, mert nem az ő pénze, de én nem minősítek, ez nem az én hatásköröm ennek a kivizsgálása, de az ügy is felmerült egyébként. És az FHB Bank felügyelőbizottságnak elnök, és az FHB Bank volt, akinél ez a hitel megvolt, és az FHB Bank volt, aki azt a hitelt felmondta. És ez a hitel négyszeresen van biztosítva, a teljes tőkeösszeg ki lett fizetve, a 12,4 millióból 12 millió forint ki lett fizetve, tehát gyakorlatilag nem is lehetett volna. Ez a lakás valakinek kellett. Nekem az a szabályos, személyes meggyőződés. Ez így van. Én nekem az a véleményem, hogy Magyarországon szakosodott egy maffia, lakásmaffia. Azt vesszük észre, hogy olyan ingatlanok kerülnek árverezésre, ami csalás útján, mondta fel a bank, és egy rossz indulatú, hogy úgy mondjam, megvezetés a magyar emberek számára. Tudnunk kell, hogy ez az ország, ez egy jó helyen van. Ez a gödör, amit annak idején kijelöltek számunkra, ez sok embernek kell áll. Nekünk mindenféleképp meg kell védeni, körülmények között mindenkinek, saját életünkről van szó, a jövőnkről, a gyerekeinkről. Ne hagyjuk magunkat. Azért vagyunk itt, sajnos ennyien megint, biztos többiek még késnek, mert gyakorlatilag mi felismertük azt a helyzetet, hogy egy maffiával állunk szemben. És ezt a maffiát, ha Magyarországon a törvények nem engedik, hogy bírósági úton megtámadjuk őket, nemzetközi ügyészséget kell felállítani. Magyarországon népirtás folyik, bizonyítottan. Ezt az én esetemben keresztül tudom bizonyítani, minden pontjában jogsértés van. Ugyanúgy, ahol ebbe az ingatlanba is. Minden pontjában törvénysértés, jogsértés. Ha az alaptörvényt nézzük, az szerint, ha a köztársaságnak a,
a törvényeit nézzük, aszerint, ha az alkotmányt nézzük, aszerint, az EU-t nézzük, aszerint, a magyar Szent Korona törvényét nézzük, aszerint. Hát akkor milyen szabály szerint kellene nekünk élni? Ezt valaki mondja már el. A saját szabályaikat nem hajlandó betartani. Hogy van ez? És szeretnénk azt, hogyha a többiek ezt látnák, hallanák, el tudnának jönni egy ilyen megsemmisítéssel. Ne hagyjuk magunkat, mint ahogy ebben az esetben is eljöttünk ide ebbe a lakásba. Amit tudunk, hogy ez az év, a családok éve, állítólag azt mondta nekünk a nagyvezér. Na most nem tudom, hogy melyik a jobb, amikor már megvan születve egy baba, és terhes a kismama másik babával, vagy az, amikor majd bedobunk egy petárdát, és azt mondják, hogy igen, a családok éve, mert majd kaptok pénzt, meg támogatást. Akkor ez hogy van? Nem az a jó, ami már megvan? Nem azt kellene megvédenünk, ami már megvan? És a gyerekeink a mi jövőnk, és ezt tudomásul kellene venni. Jó, beszélgessünk egy picit a konkrét ügyről, hogy miért is vagyunk itt tulajdonképpen. Ügyvéd úr, nagyon sokan nem tudnak elmenni egy ingatlan árval és jegyzőkönyvön, csak ha lerakják a földre és végiggyalogolnak, hiszen az emberek nem jogvégzett könyvön 18 millió forint és annak járulékai. Elvileg a vécsalár 35 millió forint. A kérdésem, amikor ez az ingatlan árverési jegyzőkönyv jogerőre emelkedett, és megkapta a végrehajtó az ingatlan vételárát, a Polcsik úrékkal elszámolt? Kifizették neki a különbözetet? Mert azért itt tetemes összegről beszélgetünk, és nem 100-200 ezer forintról. Akkor milyen kiürítést akar a végrehajtó adatosítani, amikor először is neki tételesen jegyzőkönyvvel el kell számolnia? Hát akkor egyet el szeretnék mondani még ezzel a kapcsolatban. Egy olyan információnk van, hogy beadtuk a végrehajtási kifogást a bíróságra. És a végrehajtási kifogás másnapján reggel a vevő, akit most ki akart lakoltatni, már telefonált, hogy miért adtunk be mi végrehajtási kifogást. Ezt nem tudhatta a vevő, mert nem érkezett sehova sem. A bíróság kérdezően átolt a végrehajtónak. Hogy a bíróság és a végrehajtó így van. Így van. Gyakorlatilag itt erről van szó, egy mafia működik, a Pataki Béla úrral maximális egyetértek, lakásmafia működik, és álláspontom szerint a végrehajtó valamilyen szinten anyagilag érdekelté tették, de hogy nem a szabályok szerint járul, az biztos, egy végrehajtó egyrészt nem telefonáltathat ide, valamis a vevő, hogy mi miért adtunk be a végrehajtási kifogást, mi az jogunk van, úgyhogy buknak ki itt a szálak, de videóban nem mondhatok több konkrétumot, ami van, de itt emögött egy eléggé komoly bűncselekmény sorozatot látok, amit nem a nekem, hanem az ügyészségnek kellene kideríteni, hogy ténylegesen mi hogy van. De amikor visszaszól egy nap után a levő, hogy mi miért adtam a végrehajtási kifogást, hogy nem tudhatna abszolút, ott kapcsolat van a bíróság és a végrehajtó között. Összefonódás.